Na sziasztok, itt vagyunk a Robloxba, és aki láthatja, hát lehet látni, hogy mennyi óra van. És ma, hát itt is lehet látni, hogy mi van. Ezt is bekarikázom. 30 perc múlva Escape to Nami for Brain Rot Event. És ezzel a játékkal sokat szoktam játszani, és egy kicsit hülye voltam, mert az egész BSM-et egy emberrel eltrédeltem. Hát úgy volt az a nagy tréd, hát hogy az egész BSM-ért már szerintem nem fogok játszani Steel of Railroadba. Még megvannak azok a ketupát meg a garama, amit mondtam, hogy kisorsolom. Még azok megvannak legalább. Meg még pár garamám van. És ja, mindjárt ebben 20 perc, tam felülírja. És amúgy, aki megnézni a BSM-et, az most jöhet megnézni. Ez itten, ezt nem tegnap fúzoltam, ezt is, ez úgy volt, hogy egy eventet lejátszottam, és akkor ezt megszereztem, és ebből farmolgattam a pénzt, amíg nem kaptam ilyen jó cuccokat, és amúgy ilyen nem is van, meg ilyen nem is, meg ilyen nem is, ilyen nem is, ilyen nem is. Ez amúgy nagyon jó cucc. Hát ez is nagyon. Ezekből meg egy sort akarok, ezek nem adnak olyan jó sokat, csak azokból egy sort akarok. És ja, még annyit szeretem volna mondani, hogy amúgy nekem nagyon jó cuccaim voltak, 3 garamám volt, van még 2 most, amit egyet ki fogok sorsolni, és egyen fog maradni. És már nincsen több cuccom, még a ketupát, mert még megvan egy sima tánk, meg még mi is van. Meg egy nukleáró, amin egy taco effekt van, azt is ki akarom sorsolni, mert taco effekt van rajta, és az nagyon nem jó. És még azt akartam, hogy adhattok nekem cuccokat, mert ilyen jókat, mert hát nem elkérem az egész cuccotokat, aki szereti a videóimat, meg ilyenek, nem muszáj adni, csak egyszer beléptem publicba, azt ellopták az egész BSM-et, olyankor még nagyon jóim voltak. Volt egy garamasorom, meg volt egy 5 effektes tángom, már nem tudom, hogy mennyit adott, meg Rainbow ketupát, meg ilyenek, és még több cucc is, voltak ilyen fuse-ba, vagy nem tudom, és ellopták, úgyhogy nagyon megköszönném, hogyha segítenétek nekem, hogy adtok nekem cuccokat, nem muszáj olyan szuper jókat, és amúgy, ja, hát és nem akarom abba adni a játékot, azért kérek tőletek cuccokat, de nem muszáj adni, csak kértem, és ezt egy shortban is el fogom mondani. És amúgy azt se szoktam úgy olyan jól látni, hogy ezeket a hosszú videóimat nem szoktátok nézni. Úgyhogy azt gondoltam, hogy ebből megpróbálok nagyon-nagyon jó videós lenni, úgymond. Hát azt fogom csinálni, hogy ezekből a hosszú videókból megnézem sokszor a Szabó Viktort. Ő ilyen jó tud így YouTube-ozni, meg ilyenek. Őt fogom nézegetni, és megmutatja, hogy legyek ilyen jó, hogy jussak el az 1000 feliratkozóig. Na mindegy. És amúgy ezt egy sorban is el fogom mondani, hogy majd ezt is, meg hogy adtok nekem cuccokat,
Na mindegy, 16 perc múlva találkozunk. Ja, és egy dolgot el szerettem volna még mondani. Ha az egyik sorcomon, vagy ezen a hosszú videón meg lesz az 1000 like, simán annyi elég szerintem nekem, akkor meg fogom mutatni az arcomat, és azon túl mindig az arcomon fogok videózni. Hát amúgy régen még láthattátok az arcomat, mert ott még nem voltam ilyen jó videós, mint most. De úgy láttátok az arcomat, aki még most is követ, és akkor is követett. És ja, amúgy találkozunk, hogyha indul az event. Na sziasztok, most újra, hát látjátok, hogy 11 perc múlva event, és az admin valahogy ide leszpónolt egy Divine-t. Nem értem, nagyon nem értem. Leszpónolt egy Divine-t. Hát kivittem, csak az a baj, hogy belagoltam, azt kidobott a játék. Majdnem kivittem, úgymond, csak kidobott a játék. Na mindegy. Na sziasztok, újra itten. De nem mondom inkább, hogy sziasztok, már még megy a videó. Na, újra. Hát már 2 perc van eventig, már frissült is a játék, egy ilyen bejött. Valamilyen muti, és mindjárt belehozok egy cuccot. Várjátok egy picit. Még nem kell várni, mert... What? Nem értem. Nem értek angolul. Ja, és még egy dolgot kérnék tőletek, hogy egy vágót szeretnék a videóimhoz. Egy vágó embert. És ja. Most menni fog az event, nem sokára. És nem sokat fogok amúgy beszélni, mert most amúgy, mint a többi videóimban, nem szoktam olyan sokat beszélni. Nem azért, mert idegesítő vagyok, mondjuk anyámnak meg apámnak, nem, hogy nektek szerintem, hogy idegesítő vagyok. És amúgy azt is köszönöm, hogy ilyen cuki kommentek szoktak jönni a videóimra, hogy egy embert is láttam, amikor azt írtam ki, hogy 4500 Robux sorsolás, olyan szépet írt, hogy nagyon jó videós, vagy meg hogy fanod vagyok, ilyeneket írt, és neki küldök 100 Robuxot, amiért ilyen cuki. Már megvan az a Robux, vagy meg lesz holnap, mert holnap névnapom, és megveszik nekem. Úgymond. Mert még lehet, hogy egy 1700-asat is, mert van hát jó sok pénzem. És amúgy ebben a játékban is az Escape Tsunami-ban jöttek trédelni, vagy akármit, mire gondoltok, jöttek trédelni. Csak ugye, aki kedves ilyen nézőm van, és van jó cucca, akkor azt megköszönném, hogyha ad nekem egy cuccot. És most ebben a videóban nem fogok vágni, de most melyikre szavazzak? Ugyanaz, kalózos. Mi az csontváz? Jaj, léci, ide szavazatok! És amúgy azt is eldöntöttem, hogy a gépemen fogok egy játékot csinálni nektek, és egy skint is, ami nagyon jó lesz. Az lesz rajta, hogy Axino Pro VIP, van ottan VIP Plus, és Pro is. Ezeket meg lehet venni majd. Március, vagy nem tudom. Ma hanyadika van ma?
március 7, akkor mi lenne, ha április 14-én megnyíl a skinem, és ja, és meg lehet venni, aki megveszi, akkor választhat egy játékot, és hát, ja, kaphat valamit. Az mi? Szóval kell beállítani. Ez mi volt? Mi volt? Beadott valamit. Nem elsőre adja be. Várjál. Biztos, hogy valami lag, vagy nem tudom. És lesznek ilyen, vagy van egy csatornám is. Várjátok már, most valami jó fog jönni. Ezt majd futas. Amúgy az lenne a legjobb, hogyha még bejön egy Divine Arena is. Osztottan is lehetne cuccokat szerezni. Hát meg kéne szabadulni. Jó. Na és ja, és hol is tartottam? Már nem is tudom, na mindegy. Ugye játékon fog kijönni, és ez kinem is, hogy jó sok Robuxot szerezzek, és még azt is meg fogom veletek osztani, hogy kiválasszátok a legjobb játékotokat, ugye amit akartok, olyan játékot kiválasztatok. Ja, az amúgy nem is kellett, mert mert a Celestial se kell amúgy nekem. Nekem már csak Divine kell. Ebből egy Celestial jön, vagy több nagyon jó Celestial. Nem már! Ez az admin. Tűnjön már innen. Na, egy olyan, most nyomja be, most, hogy mi nyíl. Most. Nyom be, tesó, most. Na. Spooky. Yes. Úgy néz ki amúgy a fejem. Úgy néz ki, mint egy bolondnak. De csúnya. Csinálok majd egy Sigma fejet. És Rivasból is lesz videó, és olyan is lesz, amikor meg lesz a sok Robux, amit vesztek tőlem, a skint, meg a játékba, amit elköltetek. Ez nagyon kell! Ez egy Divine. Ez Divine chat, ez nagyon jó. Ez Divine. Nekem ilyenem már van. És hogyha most ezt megszerzem, akkor már 5 ilyenem van. Mit lehetett látni, majd bevágom ide valahogy. Amúgy. Most ide megpróbálom bevágni. Ez nagyon kell. Még megvárok egyet, jó? Remélem, hogy most nem jó fog jönni. Nem jó cunami. Rossz cunami. Nem gyorsan jön. Ezt el kéne, hogy tűnjön. Minél gyorsabban. Csak léci, hagyjussak már. És megszereztem chat. Most nem fogok beszélni. És ja. Na, amúgy itt vagyok. Csak hát egy kicsit baj történt. Nem nagy baj. Nem csak annyit hallottam, hogy hát így a gépemen így egy ilyen hangot adott. Azt megnéztem, azt annyit láttam csak, hogy így meglett a 650 feliratkozó infinitív. Az nagyon jó az infinitív. És amúgy, aki hallaná egy picit majd, mert nézem Huntert a tesómmal, ő is itt van, csak nem akar belebeszélni
a videóba. Ugye, hogy itt vagy? Nem beszél. Azt ő akarja nézni. Ő egy... Megmutatom, hogy hány éves vagy? Jó. Ő 6 éves. Aki nem tudná, én 13 vagyok. 13 pontosan. És ja. Van gépem is, csak azon nem tudok videót felvenni, úgymond, mert nem tudom megcsinálni, hogy egy videót szeretnék, vagy hogy mondjam, hogy egy videó felvétel nem tudok. Nem tudom, hogy miért, de nem tudok. Mindegy, inkább nyomjuk tovább a eventet. Tik, mi ez? Ez mi? Jaj! Infinitív, ez nagyon kéne nekem, haj! Ahogy fogjam már meg. Szét kell ütni. Nem. Várjál, megnézem, hogy leszpónolt. Te. Az jó lenne, ha leszpónolna. Milyen jó lenne. Lenne infinitívem. A pali, akivel szoktam trédelni, legit, és azban, hogy egy olyan nagy dologot mondott, hogyha adok neki egy infinitívet, Steel-a-Brero-ban, ad egy sima garamát, egy Rainbow garamát, és még három ketupatot, és egy tantangot, és hát majdnem az egész base-t, meg még szerintem van egy Galaxy garamája, bubblegumos, meg tacósos, meg mi is van még rajta? Mindjárt megnézem a képet. Ja, meg az a ami ilyen ufós, azt így felszívja a Brero-t, azt úgy kap trétet. Olyan van még rajta. Úgyhogy nagyon szeretnék szerezni egy infinitívet. Csak gondoljátok, tik is adhattok. Azt meg... ezt nem akartam. Én azt nem szeretem. Hogy ide a pofámba rakja, hogy hogy 4 perc, meg mi kell. Dokézik. Ki ez? Ez én vagyok? Aha, ez én vagyok. Azt az event mi? Azt ki? Amúgy jó nektek, hogy nem halljátok, hogy hogy ezt a hangot. Mi ez a Capitano Mobi? Úgy néz ki, mint Capitano Mobi. De komoly. Most hol vagyok? Nem dobott fel? Nagyon laggolok. Nagyon laggolok. 10 millió effekt van azt. Ennyire. Jó, te gyors vagyok. De mik ezek a gömbek? Tizenötön van már. Oszta, ide fel lehet menni a Capitano Mobihoz. Úgy hívom, hogy Capitano Mobi. Milyen leki blokkok ezek? Ha nem divine-ok én, akkor letűnök. Nem leki blokk. Fú. Harkítsd már le! Nem, csak ez egy tesóm volt.
Üljön hát végén, fog! Jaj! Te megijedtem. Mi van itten bent? Oszta, de megijedtem. Annyit látok, hogy valami... Ez is mi ez? Megölöm. Hagyjatok már! Na, nem hiszem el. Azt a láda. De, hogy nem nyitottam ki? Tűnjetek már innen! Nem tudom kinyitni! Hagyjatok már! Na, futok egy kört. Csak hagyjatok már! Fú, de idegesítő. Ez mi? De bomba, lőjed szét őket? Lőjed már őket! Csicskaláda. Ide már jönni valamelyik hülye. Hagyjál már! Nem hagy béként. Megölöm. Hagyjon már! Nem. Úgy, ezeket nyitnám ki. Kéne Divine. Ez nem kell. Az mi? Nem lehet kiugrani. De amúgy mit tud lenni? Még coin. Szóval mindjárt leugrok. Dragon se kell. Tűnj már el, kérlek! No, de idegesítesz. Tűnj már el! 35 korsóm van. Mi ez? Ezt ezek mire jók? Lemegyek, azt megölök mindenkit. Jöjjetek már rám! Szeretném meg... Gyere, meg vagy halva. Meg vagy halva. Milyen pró vagyok, nézzétek már, hozzám se ér. Legpróbb vagyok. De komoly. Milyen hangja van ennek? De mik ezek? Le kéne menni, nem? Jó, itt van egy hülye. Itt vannak a hülye gyerekek. Te jó. Azt, amik vannak itt. Ugorjon már ki! Milliárdos vagyok ezzel mindjárt. De miért most egyesével adja? Az előbb 8-asával adta. Kiszámoltam. Ki ez? Ki ez? Én amúgy nem tudok. Hagyjanak már! Egyesésznek belém most itt menősködnek. Ó, ez nagyon komoly. A mennyaraj. Ki ez? Mi? Gyere, Lucky Block! Mi? Hol van? Ja, izén, a hajón írta, hogy Kapi. Hol van? Most lejövök meg fel, mi? De komolyan vagyok. Mennyi? Hogy kell itten felmenni? Kína az a jó tudsz. Az a híres jó tudsz. Hol van? Hol a Lucky Block? De most miért esek le? Egy de idegesítő. Ezek a undorító kapi. Igazi kapitánó mobi. Szinte merre? Hol a Lucky Block? Ez mi? Ja, ez lent is van. Mindegy, én leugrok engem, ezek nem érdekelnek.
Ja, de gyors vagyok. Cunami százalék, ilyen még nem volt. Ezt írja az admin, vagy ez ki van írva? Ezt egyelőre. De most miért vagyok ilyen gyors? Olyan gyors vagyok, mint idé. Gyorsabb, mint Sonic. Oj, de... Te hol a Divine Lucky Block? Nekem az kéne csak. Ugord át! Ugord! Bárá, 25 kell, vagy 20? Vagy 50? Nem tudom, de mit top 100 Infinity Lucky Block az kéne. Mit Brainot kap. Jó, mennyi van? Ember 55. Hirtelen 55 lett. Mennyi? Ez 10-et ad ez a kék, vagy ki? Piros. Ez mennyi? Ez egyet, ez 5, hogyha jól tudom. Nem, 3. De hol a 10-es? Oda nem lehet bebújni. Ez így. Meg lehet halni itt. Kéne izé. Eljutok én 100-ig, azt kész. Itt egy 10-es. Figyelj. De miért? Jó, mert 100-am van. Jó, hogy nem ezzel kell farmolni. De hülye vagyok. Nem ezzel kell pörgetni. Majd idegesítő, nem lesz felszedni. Ezt beleír a pofámba. Most meg akartam valamit nézni. Ó. Ez jól idegesít. Áj, nem tudok belemenni abba a kis lyukba. Kéne egy darab izé, ott van, pak, jó, megvan, 21-en van, akkor bocsánat, 21. De miért nem lehet pörgetni, mennyi kell? Mutassa már meg. Amúgy ez mire kell? Kapitánóhoz felmenjek? Kapihoz. Tik! Kaptunk izé! Te komoly! Miket kapunk? Secret Brain-t. Ja, hogy itt az elején fognak Secret tudszak spawnolni. Mert haltam meg? Ja, már tűnt. Várjál. Nem rakta be még a izét? A több izét, fejlesztést. A 253. Ribortolni kéne, de nincsen pénzem. Yes. Várjatok. Yes. Ugye, már szerintem ennyi az event, szerintem
Nem tudom, hogy ennyi. Ó. Jó, ez nagyon kellett. De miért van 0 coinom, vagy mi ez? Csak én beszéltem amúgy így. Nagy azt higgyétek, hogy rossz a izétek, vagy nem tudom. De biztos, hogy nem rossz. El kéne jutni 100-ig. Az mi? Olyan oda fel kéne menni. Na úgy szerintem ennyi az event. Nagyjából. Még egy kicsit videózom azt, azt utána megyek. Megveszem a Robuxot. Azt nem tudom. Aki tud nekem vágni, az kap tőlem 1000 Robuxot. Aki segít nekem vágni videókat, meg ilyenek, az kap 1000 Robuxot. Üsse már! Mi ez a lassú csiga? Nem Miki. Hát, hagyjon már, kérlek, hagyj menjek ki, kérlek, hagyj menjek ki. De nagyot. Mik ezek? Jaj, Istenem! Jaj. Hát én ezt sokáig nem fogom bírni, hogy ilyen egy kicsit, nem tudom, hogy egy kicsit rossz ez az event, mert hogy ennyi, már bocsánat, de hogyha ennyire szarságokat beraknak, azért már bocsánat. Na mindegy, nyissuk ki, hogyha ebből is Nobby jön, én felakasztom magam. Na, Strawberry! De mi ilyen rosszak, Rér, meg Tumon vagy mi? Úgy nagyon sok izé. De nem a... Ez nagyon idegesít. Én ezt nem bírom. Már csak 10 kell. Szerzek egy 10-eset, azt már meg is van az izé. Ott van a 10-es gömb. Mi mennyi van? 6 perc van. Ezt rárakom. Ebből most mi jön, hogyha nagyobb ez a bomba kilövő? Jó, inkább öljön meg, mint hogy lefele menjek. Úgy ne jöjjön meg, mert lehet, hogy elvesztek valamimet. Én most No-ra szavazok. Bocsi, de most No-ra szavazok. Mert azt szeretném, hogy vége legyen az eventnek. Mert hát nem egy 10/10-es event. Amúgy, hogyha meg kéne mondani 10/3-as ez az event, akkor bocsi admin, hogyha látod ezt a videót, de 10/5-ös.
A game amúgy 10 per 10-es, csak az eventek laggolnak, meg ilyenek, meg furcsa. Na mindegy. Itt a nafkolak, amíg nem olyan jó tudsz. Amúgy nem is afkolok. Futkórászok, meg ilyenek, meg kidob a játék. És pörgetni se tudok. Mit vonolt? Ez milyen Lucky Block? Nekem nem kell szerezni el. Gugu kaka. És amúgy Steel a Railroadról is lesz videó, hogy lejátszom az eventét, bla bla bla. Na amúgy én azt gondoltam, hogy szerintem én ezt ebből az eventből kilépek, mert nem annyira jó. És a videónak is vége. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Na, én Axino Pro voltam, sziasztok!